Rád várok. Mit kell mondani? Sziasztok! Ez itt a Csanádapa Casting Couch. Sziasztok. Nem palázas vagy? Igen. Nem volt még ilyen, hogy egy kanapén ülsz és van egy kamera? Nem. Rendes családból származol? Igen. Nekem adtak zseppénzt a szüleim. Szóval sziasztok, ez itt a Csanádapa. A 2024-es baba csomagok azok még nem elérhetőek, de már érdemes figyelni, hogy melyikekre szeretnénk regisztrálni, illetve van már olyan, amire lehet regisztrálni. Ne hagyj egyedül! Mondjad, mire lehet regisztrálni. Szóval a palánka.hu-n 2024. január 18-án csütörtökön nyílik újra ez a pályázati lehetőség, ahol 1000 darab babaváró csomagot fognak kiküldeni, hogyha regisztrálsz rá, és akkor itt annyi a költsége, hogy előre kell kifizetni a szállítási költséget, ami 2490 forint. Meg érdemes megnézni ezt a weblapot, mert van rajta nagyon sok kupon. Az összes linket letesszük majd a videónak a leírásába. Igen. Aztán konkrétan a Rossmannnak van egy együttműködése a Babamama tudakozóval, ahol a regisztrációhoz egy cumit adnak ajándékba, amit majd így e-mailben fognak küldeni, hogy lesz egy vonalkód az e-mailben, és akkor azt bemutatod a Rossmannban, vagy Kulcspatikában. Igen. Akkor az a másik csomag, amit még nem kaptunk meg. Igen. Hát ez egy darab cumi. Jó. És akkor gyakorlatilag itt ki is váltódik ez a Babamama tudakozó, mondjuk így beváltik, nem? Jó. Kártya, ami meg itt vannak kedvezmények. És van még a baby bonus, amire regisztráltam, viszont ők a garantált ajándékot csak a születés után fogják kiküldeni. Igen. Szóval oda úgy érdemes regisztrálni, hogy meg van gyermek. Igen. Illetve ezen kívül van még a... Müller, az még létezik. Azt még nem jöttem rá, hogy hogyan kell csinálni, mert elvileg ez is ilyen regisztrálós, de még nem találtam hozzá ilyen linket, vagy ilyesmi. Igen. És van még a pampers.hu. Ott pedig hát nyilván a márkához köthetően pelánka csomag valamilyen módon, vagy ott egy nagy kedvezményt, nem tudom pontosan, azt majd még leteszem leírásba, hogy ott mit lehet összerakni. De amiért most itt összegyűltünk, az egy unboxing lesz, ez pedig a Rossmannnak a másik csomagja, amit viszont sikerült megkaparintanunk. Az édeskisbabám.hu lehet rá regisztrálni, és gyakorlatilag ha bemész egy Rossmannba, ott meg tudod csinálni a regisztrációt, és egyből el is lehet hozni. És az egy ilyen dobozba érkezik, nyilván ezt mi már felbontottuk egyszer. De nem néztük meg rendesen, mi van rajta, a hátulján ugye a Duna Medical Center. felirat. Azt szerintem, hogyha Budapest és környéke, akkor érdekes lehetne. Az lehet. És akkor lássuk a csomagot. Mivel kezdjünk? Nem tudom, egyet veszettek ki, mint az egyet én. Jó, akkor van egy, ami ugye... Igen, ehhez mi kellett? Ehhez a 12 hetes igazolás kellett, ugye? Nem, ehhez csak be kellett regisztrálni. Csak be kellett egészen jó, tehát akkor lehet. Hát Van egy, te nyilatkozol róla, hogy mikor születik. van egy ilyen Baba bejelentő kártya, hogy ez kisfiú vagy kislány. És magyar nyelvű, úgyhogy csak aranyos. Igen. Magyar nyelvű és alatta kis angol nyelvű, igen. Mondom akkor a szóróanyagot, mert amúgy én nem szoktam szeretni ezeket az újságokat, de tegnap megnéztem, és hogyha valaki annyira ilyen félős, meg ráparázós, mint én, akkor tényleg érdemes elolvasni, mert vannak benne olyan dolgok, ami nem ez a nagyon ősanya és
érezd az anyagságot, hanem tök racionális. A következő az a magnézium diaszporál, hatékony magnézium pótlás. Ez egy magnéziumos italpor, és nem csak beszélnek róla, hanem van benne egy adag, összesen egy adag. Nézzük rá. Hogy akkor az finom-e, vagy jó-e, és akkor ennyi. És ebből van olyan, amiben nincs édesítőszer. Így van. Következő. A legaranyosabb. Ez egy leletgyűjtő mappa, de nagyon aranyos. mi És van benne van, hogy hogyan kell masszírozni a babát elalváshoz. Ugye ez csak azért problémás, mert ha bármit teszel a mappába, akkor azt már nem fogod látni. De megtanulhatod, és nagyon aranyos így. Jó, meg ha nem használod, akkor lehet babamasszázsozni. Meg van hozzá itt ilyen promóanyag, amit még nem néztem meg, szundító applikáció. Lehet, hogy abban is benne van a masszázs, és akkor... De ez nagyon aranyos. Azt majd még megnézzük, majd az applikáció kipróbáló videóban meg benne lesz. Legyen mondjuk ez, mert ez sok helyet foglal. Extra szenzitív törlőkendő. Ez mondjuk nagyon praktikus, azonnal bele is lehet dobni a kórházas táskába, azt bele is dobjuk a kórházas táskába. Jó. Ez a gyerek első parankája. Hát ha 3 és 5 kiló közé születik. És nagy, úgyhogy lehet, hogy azért fog születni. Amit én nem szeretnék. Bocsánat, 3 és 6 kiló. Hát, ja. Van rá esély, hogy akkora lesz. Mert hát... Hát ugye általánosságban ez a mérete ma a csecsemőknek nagyjából 3 és 6 kiló közötti, ez a 2-es méret, az 1-es méret az meg ugye 2 és 5 2 és 5 kiló. És ez egy Rossmann saját márkás. Így van. Nagyon aranyos egérke van rajta. És akkor ő is mehet a táskába. De ebben még kell több. Hát ebből majd sok fog kelleni. A következő az mondjuk legyen ez, amire a babának szüksége van, és van mögötte egy 15% kedvezménybiztosító kupon, ami Baby Dream. Baby Dream. Hát a Baby Dream az a Rossmannnak a saját babás márkája, tehát az sok mindennel. És összevonható Más Rossmannos kedvezménnyel. a VIP 10% végösszegi kedvezménye, de egyéb más végösszegi kedvezménnyel nem. És van benne nagyon sok minden, hogy mi kell a babának. Ami azt hinnéd, hogy tök fölösleges, de hogyha tényleg ilyen első gyerek, és nem akarod végighallgatni a... Csak ez a jó, és hogyha nem ezt használod, akkor halálra ítélted a gyerekedet. A részeket akkor érdemes. Ja, Ezt neked fogom hagyni. jó. Van még Neuronormon BB védőkrém, ami azért jó, ezt már Kismama fórumon olvastam, hogy ezeket a termékeket azért pályázzák meg nagyon sokan, meg azért váltják ki, mert ez pont jó a kórházatáskában. Pont elég is. Meg ki lehet próbálni tényleg, és akkor nem kell megvenni az ilyen nagy tubusos dolgokat. És ez tök jó, mert ez itt, akkor szerintem ezt így tegyük is, hogy gyakorlatilag ugye ugyanazt tudják, mert Neuronormon Baby, Bepanthen Baby, meg a Sudokrán. Baby. Baby. Az is baby, az nem baby, az simán Sudokrán. De tök jó, mert ha mind a hármat beteszed a táskába, Ami akkor a preferencia. egyből lehet is tesztelni, az is megy a táskába. De gonosz vagy. Jó, hát akkor következő az, amit szerintem tök sokan használnak, és ez is termékminta. Mondjuk ezt pont nem használtam még. Ez a fertőtlenítős mosószer. Hát a Sanitolt azt úgy általában szokták ismerni az emberek. Általában. Ezt majd kipróbálom, mert azt is olvastam, hogy a baba ruhákat, azokat tényleg a kórházban érdemes lehet tesztelni, mert ha allergiás bármire, akkor ott jöjjön ki, mert ott akkor nem én esek pánikban meg az apukája, hanem tényleg vannak orvosok. Ezért kell macskaszőrös ruhát bevinni például. Igen. Na, de ez is egy mosásra amúgy
tényleg elég. Következő a kedvencem. Hipoallergén rasszista mosószer, mert csak fehéreknek. Azért, mert azokat lehet kihipózni esetleg fehér cuccokat. Ja. És fertőtlenítős. Én azt hittem, hogy ebből mi kapunk ilyet, és akkor mások meg másmilyen. Elkerülve direkt. Hát a végére hagyom a legjobbat természetesen. Jó, hát akkor megint mosás, amit amúgy nem szeretek, de valószínűleg kell sokat csinálni. Az pedig egy ilyen kombinált szilán és perszil. Az egyik mosó, a másik meg öblítő, nem? Hát jó, csak azt hittem, hogy a szilánnak szokott lenni mosószere is. Ja, de várjunk, ez a Lavella, ez megint Rossmann saját márkás? Nem. Nem, ez valami más. Ez is mosószer, a persziles. Én nem használok ilyet. Anyukám használ perszilt. Viszont a szilán az jó szokott lenni, és ilyet már használtunk. De ez is egy adag babaruhát ki lehet vele mosni. És meg lehet nézni, hogy tetszik-e az illata. Ezeket át kell nézni, vagy Hát, ebben van még olyan, ami ugye a Sudocrem-t azt bemutatják, hogy az mit tud. ha nem lovas vagy, és nem tudod mi az a kólika, akkor babakólika, A babáknál, kisokos. babáknál sokkal enyhébb a kólika, mint a lovaknál, tehát ők viszonylag ritkán halnak bele. Ja, amúgy tök jó. Tehát igazából sokkal egyszerűbb. De az ilyenből tudod meg, hogy van ilyen kis végső esetben, ha nem tud pukizni a csecsemő, akkor van ilyen síp a fenekébe, ami nagyon, nagyon ilyen gyerekabuzálásnak tűnik. Baba hinta, na ezt eddig nem is láttam. És ez is kupon. Baba hinta kupon, 20%. 20% kedvezmény. Inka Baby Baba hinta. Igazából van belőle hát sokféle, majd azt is a leírásba beteszem. Nagyon tök természetes. Meg hogy természetes anyagokból van, meg pótkötélzet, meg lekerekített. Nálunk ilyen nem lesz, mert a macskák használnak. Igazából egyébként közepes varrótudással, meg minimális faipari érdeklődéssel össze lehet rakni kötélből, de lehet, hogy olcsóbb, hogyha így megveszi az ember, főleg a 20% kedvezménnyel van. Kevesebbet kell pakolni utána. Mondjuk az biztos. Az elkészít. Kevésbé lesz szálkás a gyerek, mert ha 5x5-ös tafniból vágjuk ki, akkor lehet, hogy annyira nem tetszik neki. Van a szanitóhoz is szakirodalom, ami azért fontos, mert ez azért egy vegyszer. Most, Bepantálház szakirodalom, csak én addig kicsit gyorsítok. ja. Lovella szakirodalom, Neogranorman szakirodalom. Ugye Philips-szel már találkoztunk a Pregnancy Plus alkalmazással kapcsolatban, és itt most a légtisztítókat szeretnének nekünk eladni, meg párásítókat, tök jó, mert mi klímával fűtünk, szóval veszünk egy párásítót, a klíma meg ugye szedi ki a páratartalmat a levegőből, és akkor harcoljanak. De tök jó fejek, mert ők kedvezményt nem adnak, tehát itt csak vedd meg. Semmilyen kedvezmény nincs. Így ezt a részt ezt egy az egyben majd kidobjuk a kukába. Most van még Szoptatós. Tex, fehér nemű. Jó, de 25% kedvezmény, ami egyébként ezeknél a máltartóknál, meg fehér neműknél amúgy tök sok. Mert Ez egy darabra, vagy egy vásárlás végösszegében, mert az sem mindegy. mindenre a kosár. Kosárnál lehet érvényesíteni, akkor vásárlás végösszegében 25%. Amúgy tök jó. Tehát itt már nagy összeg a És a 25%. legfontosabb, az a már Bimbo védőkrém minta. És itt majd fogsz egyet vágni. A Bimbo védőkrém, és van benne egy pici minta, de Bimbónyi. egy bimbónyi minta, vagy nagyjából így a fél bimbódat be tudod vele kenni, de mi nem ezt javasoljuk, hanem a tőgykenőcsöt. De amúgy a védőnő is azt mondta, hogy a millanolinos, meg vazelines. De ő azt is mondta, hogy anyatejjel is vissza lehet kenni. Hát valamiért óckodom. Az ilyen szavakat még emésztjük. Egy kicsit. Szóval, mint a mosipelus, meg azt, hogy mosogatni kell a... Ja. De amúgy ez tényleg parfümmentes. Állattesztelt.
Persze, meg embertesztelt, és hát mindenre ezt kenjük. Igen. Mindenre. És ezt haszonállatban lehet megvenni. De hogy viccen kívül tényleg bármire jó. Még szájra is. És a védőnő is ajánlotta. Nem mondta, hogy nem szabad. Megkérdeztem tőle, és azt mondta, hogy jó. Igen. És ezt 1882 óta használják Svájcba tehénfejés. Úgy. Ja. És de majd berakunk egy mémet, hogy a tehenek 1881-ig. És akkor ilyen... Nem, mert nekik is visszakenték. Nekik is visszakenték tejjel, és akkor az úgy jó. Hát meg ilyen vaj, készítmény, sertés, zsír. Havas vajjal például. Mert hogy ez már úgyse jó más. Jó, de ezt nem dobom el, mert ezt de használjuk. egyébként a titkos tipp annó az volt, hogy amikor a gyereknek a segge már véresre repedezett és semmi más nem segít, akkor disznózsír. Tényleg. Sima disznózsír. Akár bolti is. Sima fehér. Ezeket is emésztjük. Én nem észtem, ő sok gyerekes családból jött. Mondjuk a macskák mellé a disznózsíros seggű gyerek nem biztos, hogy praktikus, mert lehet, hogy lenyalják róla, és akkor már még jobban kirepedezik. Ez elég gusztustalan. De gusztustalanok is leszünk, szóval nem lesz mindig ilyen szofisztikált, mint amilyen a család. Ez volt a Családapa Vlog Unboxing. Sziasztok!